Én csak egy vagyok a sok közül. Szolgálat, munka, csak azt teszem, amit kell. A nővérek közül egyik rosszabb, mint a másik. Ha nem éppen a házi munkákat végzem, akkor valamilyen más dologban kell segítsek. Ezért próbálok láthatatlan lenni. Imádkozz! Ne az Istenek segítségéért, vagy mások jólétéért, hanem magadért. A büntetésed! Reszkes! Az idő egyenlő az értékkel.